volt egyszer egy sűrű, tejcsokoládés nagy erdő, ahol az optimé viasztartalma adott új életet a fáknak. Hogy micsoda, ki adta nekem ezt a forgatókönyvet? Na várjunk csak, ez elég érdekesnek hangzik. Itt érdekelt békességben a bölcs toaletkacsa, ami gonosz viszkesz macska, pralinét varázspáltájával békává nem változtat, hogy mi békává. Hé, a történetnek nem rólam kéne szólnia? Beleadod a csöpnyi agya? Igaz, igaz. Na ezt akkor eltesszük olvasni valónak estére. De nem a takarodó után. Igen, igen. Pedig olyan kíváncsi vagyok. Jól van, jól. Szóval, egyszer volt, hol nem volt. Talán nem is volt, de talán mégis volt egy szegény ember, akinek annyi gyereke volt, mint Rostalika, sőt, még egyel több. Hol volt itt egyenek, hol nem. És a szegény ember betette fel a gond, hogy mit tudja csinálni ezzel a sok gyerekkel. Jaj, mi veletesselek én titeket? Mit tudjak én csinálni veletek? Apa, éhes vagyok. Én is nagyon éhes vagyok. Én vagyok a még éhesen. Dehogy, én vagyok a legéhesebb. Én olyan éhes vagyok, hogy megtudnék egy dolgot Indiáról. Az sem én egy hadsereget is. A szomszédban tudnék olyan szemekkel. Nem éhes vagyok. Na jó, elég tudjátok, hogy én vagyok itt a legéhesebb. Olyan éhes vagyok, hogy mindjárt elkezdek itt mindenkit, de még titeket is. Engem azért nem eszem. De tényleg fognak megenni. Na, engem már nem is eszem. Gyerekek! Nem megmondom nektek, hogy menjetek el megkeresni a kenyeretek javát? Hol keresem? Úgy értem, menjetek el dolgozni. Hogy maradjon már magának apuka, hogy én szolgálja nektek. Hogy mások most kezdtek a régsem, hogy tárgyához közösságot, hogy de lelkesek. Nagy már én közben meg másóra valóját, nem csak ő. Van éhes vagyok. Én is. Édesapám, én bizony elmegyek világba. Addig meg sem állok, hogy valami jó rakott helyet nem találom. Így úgy legalább kisebb semetén. Nem baj, egyel kevesebb kenyérpoló lesz már a családban. Edi, itt pedig most a lányokban mosokozni. Mit mondok én majd a nyelvadnak? Elmentelek kisebb legényhez. Lány, rendlegél, hegyeken, völgyeken álltak, és estére kelve egy faluba ért. Szállást keresett. Van-e szállás számunkra erre az éjszakára? Itt aztán nincs, kérdezz a szomszédot. Szállást kérnék már. Kérdezte a szomszédot? Főleg. Kérdezze meg más! Hát ide ne is küldik, hát miért nem küldik inkább ahhoz a gazdag emberhez, akinek annyi pénz van, hogy majd rá szakad? Akinek az a sok juha van, Úgy is kérdezze, hogy nincs. Na, de jó, tudod, mint csak már ilyen extra jó fej vagyok, leporodtatsz ide az ajtó szélébe éjszakára, de naptelkeltek a induláson ahhoz a gazdag emberhez, megértettük egymást? Én ezt gondoltam. A legény úgy is tett. Betette a talisznyáját a feje alá, és fel sem ébredt a hat hetedik sugaráig. Akkor aztán útnak eredt, és meg sem álltak a házáig. Ott aztán erősen bekapogott. mi az? Jó reggelt kívánok! Kívánok! Úgy hallottam, ennek vannak juhai. Ó, van bizony, mint régen a csillag. Még egyre több. De mi állapot a legény? Tetszik tudni, szegény családból származom én is, enni is tud mondani. Keresem a kenyerem javát. Nem félszett el a munkától. Nem én, rasszolgat. No, éppen jókor jöttem, most hajtottam el az előző juhászomat. De figyelj, ráfogadtak innen tévre. A hűséget teszel, meglát, lesz utána. Legyen. De aztán szállást odaadasztak. Hát, megszállhatsz az istálóban, de ha a juhaink közül egy is eltűnik. Itt vagyok, nem biztos. Majd, nesze, itt egy furja, használd egészségül. A juhas gazda adott neki egy szépen szóló furuját, jól feltelisznyáltatta, és a legény kihajta a nyáját a létre.
Közben tegyen mondva, a juhasgázdánál 3 nap volt az esztendő. De még eddig nem akadt legény, aki az esztendőt kiszolgálta volna, mert éjjel-nappal talpon kellett lennie. És ha csak úgy behúnyta a szemét, annyi hibázott a nyájból, hogy egy szegény embernek elég lett volna egész életére. No, ez a legényke bezzeg nem aludt el. Mikor egy kicsit elálmosodott, elévette szépen szóló fúrójáját, fújta, fölgatta, és hát uram, teremtem, amennyi jó mintáncra kerekedett. Hé, gyere már vissza! Be! Mindjárt jöttünk is. Volt ott egy aranyszőrű bárány, olyan szépen táncolt, olyan ékesen, hogy egy azt rögtön megszerette azt. Múlt az idő, és egy a báránynak észrevétlen biztonságát elindult egyenesen a macska kastélya felé. Útközben szerette volna meglátogatni Bombermacikba, amikor... Mi van? Mi a Bombermacik? Hát, milyen macska? tudod, a Viszkers macska, aki a Nalinit varázspálcájával békába változtatta a toalettkacsát. Megnézhetem a forgatót? Hát, persze. Hát akkor. Szóval. Telt volt az idő, a juhász is felcseperedett, a bárányok minduntalan táncoltak a szépen szóló fúrja hangára. Különösen az aranyszőrű bárány. Mikor letelt az esztendő, szépen hazahajtotta a nyáját, a kapu előtt elévette szépen szóló fúrójáját, fújta, fújgatta, és ugyan táncolva mentek fél az udvarba. 1, 2, 3, 4, 5. Ott a legjobb. Megettem. Kegyeremre vált már megettem. De ilyen szolgál, mint én sose volt. A szolgálat? Szolgálják eset. Jól mondod. Na figyelj, adok én neked egy zsákmányt. Jó lesz. Tetszik tudni, gazda uram, én azt az aranyszőrű bárányt igencsak megvettem. Arról szó se lesz. Nem ér többet egy zsákmányon az aranyszőrű bárány. A juhasgazda igen kapcsi volt, így a juhász könnyen meggyőzte őt. Nagyon vigyázzál. Hely, örült a legény, örömében nem találta helyét. Elbúcsúzott a gazdától illendőképpen, és ment az aranyszőrű báránnyal hazafelé. Mentek, mendegéltek, szépen lassan eregéltek, és amint menne, egy faluba elesteledik, és legény szállást keres. Jó estét! Szállást kérnék vele. Isteni a szálláskérő, melyik uram az? Volna nekem egy jószágom is. Könyvön arany, most nem vár senki. Jöjjön az! Tessék, tessék! Itt helyet tudnak foglalni. Meg ugye neked egy szokásokat. Tessék be az! Tessék, tessék! Apám, látod azt a bárányt? Látom, bizony gyönyörű jószág. Kell nekem. Felejtem. De apám! Nem, az a juhászé. A lányok néztek, csodálta a bárány. Egész éjjel le sem tudta hunni a szemét. Mind az aranyszőrű bárány gondolkodott. Addig gondolkozott, hogy egyre közelebb ment, és szépen a bárányhoz araszolt. Amíg ez a legény alszik,
Majd megfogom ezt az aranyszörű bárányt, és jól elrejtem. Jó, hiszen ezt jól gondolál, mert ahogy a kezét rátette a bárányszőrére, meg egyszerűen oda vitt mind a két kezet. Mi történt el? Oda ragadtam. Eközben hajnalodott, és a legény fölébred. Látja, hogy a leány a bárány hátához van ragadva. Mi ez? Engedd el! Hát, de aztán szépen ide ragadtál. Bizony, én megyek tovább. És én? Hát jössz te is. Ahogy kiértek az utcára, alig értek a szállástól a harmadik szomszédig, a legény elővette szépen szóló furójáját, és fújta, fújgatta. Hely, csodát, táncolt a bárány szőrén leány, hogy csak úgy borzott belé az utca. Meglátja ezt egy asszony a kapus árkánál, aki éppen akkor vetett le be a kenyeret a sütőkemencébe. Menj haza! Mit ügyek ránk küldni? De a lány csak táncol, így az asszony hozzáütött a lapáttal. Nesze, te világbolondja! Hát nem szégyelled magad leállnékedre? Nesze! Hiszen nem sokáig szinte verte, mert egyszerre csak a lapát a leány hátához ragadt, lapátján így az asszony, és a legény csak fújta tovább, fújogott a szépen szóló furójáját. Táncolt nagy, vegyesen elől a bárány hátán leány hátán lapátján így az asszony, úgy mentek végig az utcán. Ahogy a templom elé érnek, éppen jön ki a pap. Hát ti meg is csináltok ilyenek? Köszönjük a rendő atyának és társának. Mit rakjam? Állj! Hogy lehet ezt az ünnepnapot így meggyalázni? Mi? Ez az istenverte társaság. No majd én adok nektek! Így meggyalázni ezt a szent ünnepnapot? A pap csak egyszer ütött rá az asszonyra, a pálca az asszony hátához ragadt, a pálca vége ez a pap, és az is táncolt a többi után. Mi ez a ragadós pálca? Ejjjjj! Erre a szerzetes felkiáltott. Jaj, még elviszik az aranyszerű papukat is. Megkínálni. Jó, gyere be! Erre még persze, hogy ő is oda ragadt. Mennek tovább, a legény pedig fújta tovább, fújogott a szépen szóló furójáját, és táncolt a bárány szerint leány hátán sütőlapát, lapát végén sütőasszony hátán pálca végén pap után a jajgató szerzetes. Egyszer csak egy sűrű, nagy tejcsokolád és erdőhöz jönnek, ahonnan egy kacsahangú béka ugrált ki. Hát hol van a sietség? Tudod, Béka, mi csak sétálunk. Igen, nagyon elveszük ezt az optiméliasztokat, ami a fába ered. Az a csokoládé? Kérdezte a béka, akinek egy kicsit sem volt még elege a tejcsokoládéból. Tudni illik, az egész erdő abból állt. No, hát megkóstolom. És persze a béka nyelve is odaragadt a menethez. Így mentek tovább. Táncolt a bárány szőrén leány hátán lapát végén sütőasszony hátán pálca végén pap után a jajgató szerzetes kezében a csokoládé, amire a viszkesz macska pralinét varázspálcája által píkával változtatott kacsa csimpaszkodott. A nagy, sűrű tejcsokolád és erdőn túl, az üveghegyen túl, még a kuntamalacka mocsarán is túl volt egy város. Abban a városban erős sötétség és lehangoltság volt. Köztudottan mindenki gyászolt. Ide érkezett a legény az újdonsült csapatával.
Pihenjetek. Bemenj király, most már. Már szabad érdekelni. Jöjjön, Miféle város legyen? Mindenki olyan gyászos. ezt kérem a királyvárosa. Hú, ez olyan gyászos hangulat. A király szomorú. Biztos, hogy nem tett el be a kocsmába. Hát van egy szép lánya, aki még sohasem nevetett. És? Hirdette az országban, hogy annak adja a lányát, aki meg tudja nevettetni, de eddig hiába próbálkozott bármi, nem sikerült olyan, de olyan szomorú ez a király kisasszony, 3 napos eső. Hát, ez valóban nem jó. Köszönöm a kiszolgálást. És fizetni hívó? Van egy egyszerű bárányságérleti. A kocsmáros rögtön átlátta a helyzetet. Ő bizony nem akar úgy járni, mint a többiek. Ingyen volt. Na, gyerünk, pattanjátok! Menjünk megnevettetni a királylányát. El is indultak. Jaj, haláljuk soha nem csúly. De most hát, lányom, új vendégeid érkeztek. Apám, ezeknek mi bajukkal? Jaj, lányom, hogy te soha nem tudsz mosolyogni semmi sem. Hát mi lesz így veled? Na és veled? Menjenek! Sopankodott folyamatosan a király, és királylánya pedig kesergett komorságában. Bár csak jönne már valami jóra való legény, aki elveszett átkor tőlük. Király uram! Én bizony megpróbálom megnevettetni a király kisasszony, ha addig élek. Jó van, fiam, próbálja meg, de ha nem sikerül megnevetetni, én karóba húzatom a fejedet. De... Egy élet az egy halálom, akárhogy lesz, megpróbálom. Várjon, fiam! Gyere lányom, no! Jöjjön, fiam, próbálja meg! Aztán mindjárt megmutatta a juhász, mit tud. Csak elérévé szépen szóló pólyáját, fújolgatta, és utca neki bolond eszed, ami volt, az is elveszett. Táncolt a bárány szöré leállt a sütőlapát, lapát elé sütőasszony hátán pálca végén pap után a jajgató szerzetes kezébe a csokoládén a béka. No, ilyen táncot még nem látott a világ, kacagott a király, de hát még a leánya, a könnyé is kicsorgott, és csengett a palota a kacagástól. A bárány erre még nagyobbakat ugrott, és egyszerre csak levált a hátáról a leány hátáról a lapát nyerjen a sütőasszony hátáról a pálcáról a papról a jajgató szerzetes kezéből lívő csokiról a béka. Úgy táncoltak egyesben. Jó van, fiam, mondtam! Adja apa! Hát megnevetett, megszalok a nevetésről, én is a látom. No hát úgy, hát a legény eltett a fúrójáját, és egyszerűen vége volt a tánc. Hallod, ez a juhász? Hallod, hogy hallod? Jó van, azért nem kezdett zelenkedni. Megnevettettél engem is, és a leányomat is. Neked adom feleségül, és még a fél királyságomat is neked adom. Hallod, te juhász, te mindig ilyen vicces vagy. Csak a feleségem ezzel. Hol az a pap? Hol az a pap? Tisztelettel adjátok. Na sítja meg! Jó van. Igazából bárkinek bármi elmenetése van, szóljon most, vagy hallgasson őket. A pap mindjárt össze is adta a fiatalokat. Ott maradt a falu az udvarban, és úr lett szinte még a sütőasszonyban is.
A Juhász legényből lett a király, egyszerűen 6 lovas hintókat küldött az apjáért és testvéreiért is. Ezekből is mind nagy urak lettek, még ma is élnek, ha meg nem haltak. Az meg, hogy mi lett a sűrű tejcsokoládé erdőből érkezett bölcs békállatok, azt meg én sem tudom, mert valaki elvette a forgatókönyvemet.